országból több száz jelentkező közül csak a legjobb 10 jutott a döntőbe. Szerintem már most is igazi mestere vagy a hangszerednek. Micsoda energia van benned! Gyönyörű interpretáció volt. Hogy megmérettessék magukat a végső párbajon, Kiemelkedő produkció volt. Igazán gyönyörű volt. Szívvel játszottál, és benne volt minden szenvedélyed. ahol a Concerto Budapest szimfonikus zenekar kíséri őket. Megvan benned a képesség, hogy megérintsd az emberek szívét, ez a legfontosabb dolog. Köszönjük, hogy részesei lehettünk ennek a produkciónak. Megújult zsűri, Csodálatos volt, olyan költői volt. Írnál nekem egy dal csellóra? Igen. És majd együtt előadjuk. a klasszikus zene nemzetközi legendái. Igazán megérintettél minket, zseniális volt. Nagyon büszke vagyok rád. Egy igazi fenomén. Forradalmian új, merész vizuális világ. Feszültség, izgalom, felejthetetlen zenei pillanatok. Ez egészen rendkívüli volt. Annyira könnyed és természetes volt, és olyan magabiztos vagy. Ez egy nagyon nehéz darab. Alig lehet levegőt venni közben. A befejező rész Lélegzetelállító volt. Már most igazi virtuóz vagy. Ez a Virtuózok 10. jubileumi évad döntőjének első része. bravo! Jó estét kívánok mindenkinek! Szeretettel köszöntöm Önöket a Virtuózok nemzetközi versenyének döntőjében. Eljött az este, amelyre mindannyian vártunk, amikor csak is a legjobbak állnak a színpadra. Ma este megtapasztalhatjuk, hogy a virtuózok valóban a klasszikus zene jövője. Ez nem csak egy motto. Ezek a fiatal tehetségek nem csak egyszerűen zenélnek. Zenéjükön keresztül történeteket mesélnek el és mély érzelmeket közvetítenek. Induljunk hát együtt erre a különleges zenei utazásra, amelynek ma érkezünk, várva várt nagy fináléjához. Nézzük, kik foglalnak helyet ma este a zsűriasztalnál. Mindannyian a nemzetközi klasszikus zenei élet meghatározó alakjai. Világszerte koncerttermeket töltenek meg, és fiatal tehetségek ezreit inspirálják. És ma este ők azok, akik meghallgatják, értékelik a produkciókat és meghozzák a végső döntést. Az opera történetének egyik legnagyszerűbb és legbefolyásosabb énekese, egyben elismert karmester, Maestro Plácido Domingo. Maestro José Carreras, a három tenor legendás tagja, aki a világ színpadain hangjával generációkat varázsol el. Egy igazi példakép, aki jelenlétével ünneppé tesz minden pillanatot. Veronica Bocelli, producer, menedzser, az Andrea Bocelli Alapítvány társalapítója, aki szívből dolgozik a művészet szolgálatában. Évtizedek óta azon munkálkodik, hogy a zene hidat építsen emberek és világok között. Dimás Kudaibergen, kazah énekes, zeneszerző, több hangszeres előadó. Klasszikus és tradicionális kazah elemeket populárisan ötvöző zenéje világszerte sikeres. Hauser, a 10 milliós követőtáborral bíró horvát sztárcsellista zenéjében nagy sikerrel ötvözi a klasszikus és a modern műfajokat. Évek óta visszatérő zsűritag és a Virtuózok program hosszú távú támogatója. Keller András, Kossuth, Liszt Ferenc és Prima Primissima díjas, nemzetközileg elismert magyar hegedűművész, karmester, a Concerto Budapest zeneigazgatója. Miklósa Erika, magyar koloratúr szoprán operaénekes, a világ legnevesebb operaházainak állandó vendége, a hazai és nemzetközi virtuózok műsorok állandó magyar zsűritagja. Mikko Kodiszoja, a Supercell társalapítója, világszerte ismert tech úttörő és mecénás, aki szenvedélyesen támogatja a művészeteket és a fiatal tehetségeket. Jelena Dudocskin, ukrán-amerikai szoprán, aki ikonikus színpadi előadásairól, valamint a kultúra szerepének globális szószólójaként ismert, emellett a New Englandi Kamarazenei Alapítvány művészeti igazgatója.
Üdvözöljük Önöket a Virtuózok 10. jubileumi évadának döntőjében. Tudom, hogy minden fiatal művész számára fantasztikus élmény és nagy megtiszteltetés lesz ma este egy ilyen zsűri előtt fellépni. Nagy örömömre szolgál, hogy bemutathatom a zsűri elnökét, Maestro Plácido Domingot. Köszönöm. Maestro, nagy öröm számunkra, hogy itt vagy velünk. Mit vársz a mai estétől? Már a korábbi években is itt voltam. Így tudom, hogy ez a verseny mindannyiunk számára sokat jelent. Ezek a fiatal tehetségek talán éppen ennek a műsornak köszönhetően indíthatják el a karrierjüket. Éppen ezért kell most nagyon figyelnünk, mert különleges művészeket, a jövő nagy tehetségeit hallgathatjuk meg. Úgy gondolom, nem csak remek fületek, hanem nagy szívetek is van, a versenyzők pedig már készen állnak rá, hogy elétek lépjenek. Köszöntjük ma este is José Carreras-t. Bienvenido, maestro! Maestro, múlt héten már belekóstoltál a zsűrizésbe. Mit vársz a ma esti döntősöktől? Én arra számítok, hogy ezek a fiatal művészek ma még magasabb színvonalú produkciókat mutatnak be. Nekünk fognak muzsikálni, és mi ennek nagyon-nagyon örülünk. Rendkívül megtisztelő. És számomra ez igazi öröm. Ajándék, hogy ma este itt lehetek, és hallhatom őket. Köszönöm szépen. Köszönöm. Muchas gracias. Nagyon köszönjük, maestro, és jó szórakozást. Köszönjük. Hauser, évek óta dolgozol fiatal tehetségekkel. Mit gondolsz róluk? Gyorsabban érnek profivá ezek a fiatalok, mint régebben? Nagyon örülök, hogy visszatérhettem a 10. évfordulóra, és hogy ilyen fantasztikus társaságban lehetek. Igazi legendák lesznek körül. Ez igaz. Valóban lenyűgöző, és már nagyon várom, hogy hallhassam a fiatal tehetségeket, akik évről évre egyre magasabb színvonalat képviselnek. Úgy gondolom, ez az évad lehet az eddigi legjobb. Erika, ülj újra a zsűriben. Te már jól ismered a virtuózokat. Szerinted milyen esték lesz ma? Igen, így van. Ez már a 10. virtuózok versenyem. Számomra ez a verseny rendkívül különleges és egyedülálló. Nagyon boldog vagyok, hogy egy ilyen nagy tudású és rendkívül magas színvonalú zsűri ül mellettem, és remélem, sikerül kiválasztaniuk néhány igazán különleges tehetséget, akiket aztán magukkal vihetnek, bemutathatnak az egész világnak. Köszönöm szépen, és gratulálok neked is a 10. évfordulódhoz. Köszönöm. Tapsoljuk meg! Köszönöm. Rendben, mindenkinek csodálatos estét és sikeres zsűrizést kívánok. A ma esti varázslatos előadásokat egy nagyszerű zenekar kíséri élőben. A Concerto Budapest zenekar kiváló művészei játszanak majd a fantasztikus Ács János karmester vezényletével. A zenekarban pedig ott van egy csodálatos fiatal hegedűs is, aki éppen itt a virtuózokban mutatkozott be a világnak. A Concerto Budapest zenekar első hegedűse Amira Abuzara. Szia, Amira! Üdv, Amira! Jó, hogy újra itt vagy. Ők segítenek majd fiatal tehetségeinknek kibontakozni a színpadon. Már csak egyetlen dolog van hátra, mielőtt elindulunk a ma esti utazásra a komoly zene világába. Tekintsük át a verseny szabályait. Lássuk őket! A fináléban minden ország 2 kiemelkedő fiatal zenésze méri össze tehetségét egy zenei párbajban, amelyet egy szimfonikus zenekar emel még magasabb szintre. Ők azok, akik az elődöntők során bizonyították kivételes muzikalitásukat és kivívták a továbbjutást. A versenyzők egymást követően lépnek színpadra, hogy előadásukkal lenyűgözzék a zsűrit. A zsűri minden produkciót értékel, majd a párbaj végén titkos szavazással döntenek a győztesről. Az eredményt azonban nem fedik fel azonnal. Az adott ország bajnokának kilétére csak a műsor záró akkordjaként egy ünnepélyes díjátadó ceremónia keretében derül fény.
A 100 000 eurós értékű összdíjazású versenyen jelentős pénzdíjak is gazdára találnak. Többek között Jelena Dudocskin zsűritag felajánlásából a győztesek fejenként bruttó 5000 eurót nyernek. Emellett a versenyzők különleges koncertlehetőségeket kapnak a zsűritagok, az Il Divo énekegyüttes és a virtuózok felajánlásából. A Magyar Televízió különdíjasai pedig a Magyar Rádió szimfonikus zenekarával adhatnak koncertet. Üdv a backstage-ből, és üdvözöljük Gabriella Rahidit. Igazán nagyszerűen nézel ki ma este. Te is, köszönöm szépen. Köszönöm, hogy vagy? Nagyon jól vagyok, és izgatott vagyok. Nos, mi ketten itt leszünk majd a váróban, és innen követjük figyelemmel a versenyzőinket. De Gabriella, ha nem tévedek, tavaly még te zsűritag voltál. Milyen számodra most ebből az új nézőpontból megélni a versenyt? Nagyon izgalmas. Olyan dolgokat láthatok és figyelhetek meg, amiket zsűritagként nem láthattam, és nagyon várom, hogy találkozzak az első két osztrák versenyzővel. Én is. Akkor kezdjük. Igen, hívjuk is be őket. Dylan, Amelie, kérlek gyertek ide hozzánk. Szia! Szia! Szia, Dylan. Szia! Szia, Amelie. Dylan személyében egy fantasztikus csellistát köszönhetünk. Amelie pedig egy kivételes hárfaművész. Milyen érzés döntősnek lenni? Nagy megtiszteltetés, és már várom a fellépést. És te, hogy érzed magad, Amelie? Nagyszerűen érzem magam. Nagy megtiszteltetés számomra, hogy itt lehetek és játszhatok. És persze nagyon boldog vagyok. Tovább jutottatok az elődöntőből. Ettől most magabiztosabbak lettetek? Igen, így van. Igen. Dylan, az elődöntőben Keller András és Várda István nagyon elismerően beszéltek rólad, mind előadóként, mind zenészként. Szóval ez mennyi plusz erőt és bátorságot adott? Kimondottan sokat, magabiztosabb lettem. És már nagyon várom, hogy színpadra léphessek. Amelie, a zsűri állva tapsolt neked. Ma este is ez lesz a cél. Természetesen, nagyon örülnék neki. És annyira jó érzés lesz színpadra állni, zenélni és kiélvezni minden pillanatát. Akkor hát, Gabriella, kezdődjön a verseny. Kezdjük. Te nyitod a döntőt, miután az elődöntőt te zártad. Úgyhogy most menj, lépj a színpadra és kápráztass el minket, ahogy a múltkor is tetted. Ida, a zsűri és a zenekar már vár rád. Köszönöm. Sok sikert. Sok sikert mindkettőtöknek. De mielőtt átadnánk magunkat Amelie varázslatos hárfajátékának, nézzük meg, hogyan készült fel erre a döntőre. Amelie! Nagyon sokat jelent számomra, hogy itt lehetek a döntőben. És ezzel a nagyszerű zenekarral játszhatok egy ilyen csodálatos darabot, ilyen kiváló zenészek előtt. Tényleg nagyon sokat jelent nekem, hogy itt lehetek. Szia, gratulálok! Köszönöm szépen. Fantasztikus voltál. Köszönöm. Hogy érzed magad? Igazán nagyszerűen. Nagyon menő volt. Teljesen átadtam magam a zenének. Fantasztikus élmény volt. Valahogy megéreztem az alkotás szellemét. Ez a mai több volt egy egyszerű koncertnél. Nagyon magabiztos előadás volt. Pontosan, köszönöm szépen. Nagyon örülök a zsűri visszajelzéseinek. Nagyszerű érzés ennyi jót hallani ilyen kiváló zenészektől. Nagyon sokat jelent nekem. Mit fogsz játszani a döntőben? A kedvenc hárfa versenyem első tételét fogom játszani. Glier hárfa versenyét. Tökéletes. Igen. Én is imádom azt a művet. Nagyon szép. Nagyszerű választás, akkor most újra élvezheted a muzsikálást. Persze. Főként azért választottam ezt a darabot, mert a hárfa sokféle arcát megmutatja. És technikailag is nagyon nehéz. És én imádok nehéz darabokat játszani. Rendben. Nagyon jó. Imádok zenekarral fellépni és szólistaként játszani, mert sok izgalmas kihívással jár. Mindig figyelni kell arra, hogy együtt játszunk, és mindig együtt is maradjunk végig. És ezt nagyon élvezem. Ezt utánozd. Kérlek, még egy kicsit többet. Többet. Rendben. Nagy megtiszteltetés volt számomra találkozni a karmesterrel, hiszen ő egy igazán ismert és kiváló karmester. És megtisztelő számomra, hogy vele játszhatok.
Bravo! Köszönöm. Jól érzed magad? Teljesen. Köszönöm. Úgy érzem, teljesen készen állok arra, hogy színpadra lépjek és játsszak. És most a döntőben az a vágyam, hogy teljesüljön a gyerekkori álmom, és hercegnőként koronázhassanak majd meg. Üdvözöllek a színpadon, Amelie! Én már alig várom, hogy újra átélhessem ezt a varázslatot itt a színpadon. Tényleg varázslatos vagy, ha valaki, akkor te biztosan, hogy érzed magad? Igazán nagyszerűen. Készen állok. Ahogy látod, van néhány ismerős arc a zsűriben. És úgy látom, Maestro Placido Domingónak van néhány kérdése hozzád. Jól mondom, Maestro? Jó, örülök, hogy látlak. Köszönöm. Nagyon örültünk neked, mert a hárfa egy hihetetlen hangszer. Igen. És készen állsz, hogy megnyisd a döntőt. Igen, teljes mértékben. Rendben, akkor hát lássuk a produkciót. Köszönöm. És halljuk is, persze. Itt áll mellettem a színpadon Amelie Jáda, akinek igazán bensőséges kapcsolata van a hangszerével. A hárfa gyönyörű hangja és Amelie érzékeny művészete mindig elvarázsol minket. Én már nagyon várom, hogy a csillagokig emeljen minket a csodálatos játékod. Készen állsz? Igen. A színpad a tiéd. Köszönöm. Ebből sok sikert egy kalappal. Köszönöm, jó szórakozást. Láttad az elődöntős fellépését? Igen. Mindannyian a hatása alá kerültünk.
Bravo! Köszönöm. Bravo! Köszönöm. Amirát ismered, ugye? Igen, ismerem. Lenyűgöző lány. Örülök, hogy ilyen támogatást kapsz a barátaitól a színpadon. Te nyitottad meg a műsort. És ez valóban a legszebb nyitás volt, amit csak el tudok képzelni. Köszönöm. És ahogy látom, Maestro Placido Domingót is teljesen elvarázsolta a játékod. Olyan fiatal vagy, mégis erővel és szenvedéllyel töltöd meg a termet. Ez az előadás hősies, ugyanakkor költői is volt. Köszönöm. Rendkívüli hölgy vagy, minden elismerésem. Köszönöm. Igazán megérintettél minket, zseniális volt. Köszönöm. Brava! Lássuk, Keller András is így gondolta-e? Így gondoltad? Az biztos, hogy egészen rendkívüli előadás volt. Köszönöm. Nagyon élveztem a gazdag hangzást. Képes voltál egészen különböző hangulatokat teremteni, és gyönyörű érzelmeket megidézni. Nagyon megható volt. Szerintem már most is igazi mestere vagy a hangszerednek. Köszönöm. Dimás, téged is magával ragadott a produkció? Amelie, csak gratulálni tudok. Köszönöm. Gyönyörű vagy. Egy hercegnő áll előttünk. Valóban. Igen, természetesen. És csodálatos volt. Annyira költői, drámai és érzéki volt. Köszönünk mindent. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Nagyon tetszett. Köszönöm. Erika, mit éreztél, miközben Amelie-t hallgattad? Ó, micsoda energia van benned. Lenyűgözött, amit csináltál, az a különleges hangulat. Egyszerűen annyira meghitt és megható volt. Köszönöm szépen. Gyönyörű vagy, és a lelked is gyönyörű. Köszönöm. Jelena, te is libabőrös lettél? Na, én is libabőrös lettem. Mindenkitől annyi szép dicséretet kaptál, annyi csodálatos dolgot mondtak. Nem akarom ismételgetni őket. Nagyon szép volt a szólamvezetés, és talán még többet kihozhatnál a szólamokból az akkordok esetében is. Így még hatásosabb és kifejezőbb lehetne a végeredmény. Szóval sose félj élni ezzel az eszközzel. Ha azt szeretnéd, hogy a hárfa legyen a középpontban, bátran helyezd előtérbe. Köszönjük, hogy megnyitottad a műsort, brává! Köszönöm. Amelie Knapp csodálatos előadásában hallhattuk Glier hárfa versenyének első tételét. Brává! És már érkezik is a mi... Szupersztárunk. A mi hercegnőnk. Hadd öleljelek meg. Nagyon ügyes voltál. Köszönöm. Hogy érzed magad? Nagyon jól érzem magam. Láttuk rajtad, hogy kicsit csalódott voltál, amiért nem állva tapsoltak, de mi felálltunk, és úgy hallottuk, hogy az összes zsűritag fantasztikus visszajelzéseket adott neked. Különösen Placido Domingo, ő aztán tényleg nagyon dicsért. Igen, nagyon jól esett ilyet hallani tőle. Szinte hihetetlen. Alig tudom elhinni. Egész életedben emlékezni fogsz rá, igaz? Köszönöm. Dylan! Most te következel. Készen állsz? Hogy érzed magad? Remekül. Nagyon izgatott vagyok. Rendben. Sok sikert. Sok sikert kívánunk. Sok sikert, Dylan, menni fog, meglátod. Sok szerencsét. Köszönöm. Ez aranyos volt. Dylan már elindult a színpad felé, ahol a zenekar, Ida és a zsűri várja. Közben pedig pillancsunk bele, milyen utat járt be, amíg eljutott a döntőig. Dylan! Lenyűgöző. Lenyűgöző. Nagy megtiszteltetés és öröm számomra, hogy itt lehetek a döntőben. Biztos vagyok benne, hogy remek élmény lesz, és már alig várom. Szia, Dylan! Szia! Hogy vagy? Remekül, és te hogy vagy? Nagyszerűen. Örülök, hogy segíthetek neked a felkészülésben, és mindenben számíthatsz rám, amire szükséged van a holnapi nap előtt. Én énekes vagyok. Nem vagyok csellista, így technikai tanácsot nem adhatok. De szerintem végül úgyis mindig az előadásmód a legfontosabb. Esetleg eljátszanád a kedvenc részedet? Szeretnél még gyakorolni valamit holnapig? Igen. A Davidoff darab, amit választottam, szerintem nagyon technikás mű. Nehéz lesz eljátszani a döntőben, de már alig várom, hogy megmutassam a zsűrinek, hogy képes vagyok rá.
A technika semmit sem ér, ha nincs mögötte egyéniség. Tedd bele a személyiségedet, és pontosan úgy fog szólni, ahogy kell. Ha belegondolok, én is eléggé hasonlítok a darabomhoz. Általában tele vagyok energiával, nyitott vagyok, és szeretek hangos lenni, de néha én is jól esőn megállok, hogy egy kicsit lenyugodjak. Másodszorra kicsit kevesebb legyen. Másodszorra rendben. A zenekar pianissimóban fog játszani. Te játsz pianóban. Rendben? Rendben. Az biztos, hogy van bennem némi plusz nyomás, hogy a döntőben egy teljes zenekar kísér majd, de szerintem nagyon fontos, hogy élvezzem az egészet. Bravo, bravo. Nagyon szép. Muzikális. Másodszorra, amikor pianissimóban jön a téma, kicsit szélesebben. Énekelj, rendben? Rendben. Van időnk, rendben? Tegnap ácsművész úrral próbáltunk, és sok időt töltöttünk azzal, hogy megnézzük, ha tud a kicsit több időt hagyni a zenében, és igazán kielvezni minden pillanatát. És ez nagyon hasznos volt. Rendben, bravo, bravo. Köszönöm. Bravo, csodálatos. Köszönöm. Bár nagy megtiszteltetés és nagyon jó érzés, hogy Hauserhez hasonlítanak, a döntőben én csak Dylan Russell szeretnék lenni. Most pedig ismerjük meg Amélie Párba ellenfelét, a 12 éves zseniális tehetséget, aki csellójátékával lenyűgözte a zsűrit az első elődöntőben. Olyannyira, hogy a kis Hauser becenevet is megkapta. Üdv újra a színpadon, Dylan! Nagyon jól nézel ki. Köszönöm. Te is. Ó, köszönöm. Ma este azonban egyetlen ember dönti el, hogy valóban hasonlítasz-e Hauserre, ahogy Dimas említette. És ez nem más, mint maga Hauser. Még a frizura is stimmel. Tényleg? Izgatott vagyok, hogy hallhatlak. Tudod miért? Mert amióta zsűritag vagyok itt, egyetlen csellista versenyző sem volt. Te vagy az első. Ja. És ez nagyon bosszantott éveken át. Soha egy csellista sem volt. Most végre eljött a te időd. És végre itt vagy. Erre a pillanatra vártam. És alig várom, hogy hallhassalak. Mert a cselló a legszebb hangszer mindközül. Egyetértesz, Dylan? Igen. Az emberi hang után. Igen? Ne hallgass rájuk, ez a zsűri tele van énekesekkel, pedig a cselló a legjobb. Rajta. Most következő fellépőnk Dylan Russell, egy fiatal csellista, aki már eddig is sokakat lenyűgözött játékával. Ma este különleges helyre repít minket. Karl Davidov H-moll cselló versenyének első tétele, az Allegro Moderato következik. A színpad a tiéd, Dylan Russell.
Bravo! Ó, Dylan! Hauser. Éreztétek, hallottátok a hasonlóságot Nagy Hauser és Dylan között? Hát igen. Hauser érkezik a színpadra. Ajaj, itt jön. Szép volt, Dylan. Köszönöm. Örülök, hogy találkoztunk. Fantasztikus, lenyűgöző voltál. Köszönöm. Olyan könnyedséggel játszottad azokat a nehéz részeket. Köszönöm. Hűha, igazán büszke lehetsz magadra, hogy ilyen fiatalon, ilyen magas szinten játszol. Csak így tovább. Most már nyugodt vagyok, mert a jövő jó kezekben van. Így van. De mielőtt elengednélek benneteket, látom, hogy ti ketten már is jó barátok lettetek. Egyesítenünk kellene az erőinket, és alapíthatnánk egy együttest. Tucellos néven, ugye? Van egy ötletem, játsszuk el Bach prelüdjét. Te játszod a jobb kezet, én pedig a balt. És velem mi lesz? Én mit csináljak? Te csak maradj itt, és mosolyogj. Rendben. Amíg ezt a gyönyörű zenét hallgatod, Johann Sebastian Bachtól. Rendben, akkor Bach. Rendben. Azt a... Csodálatos volt. A győztes páros. Rendben, köszönjük, Hauser. Köszönjük szépen, gratulálok. Köszönöm. Sok sikert. Köszönöm. Nagyon jó volt. Jelena, te milyennek láttad Dylan előadását? Volt alkalmunk röviden beszélgetni korábban, és azt kívántam neki, hogy igazán ki tudja fejezni önmagát, és hagyja, hogy a játék hevében teljesen magával ragadja a szenvedély. Úgy gondolom, ez így is történt. Szóval gratulálok ehhez, mert ez valóban nagyon fontos. Mind a közönség, mind a te számodra, mert így élvezheted igazán, amit csinálsz, és mi is így élvezhetjük, amit csinálsz. Szóval köszönöm és gratulálok. Remélem, nagyon büszke vagy a mai teljesítményedre. Bravo! Dylan Russell lenyűgöző előadásában hallhattuk Karl Davidov hámolcselló versenyének első tételét. Ez a darab tele van érzelemmel és erővel, amit Dylan kivételes érzékenységgel és technikai tudással adott elő. Még egyszer köszönöm. Köszönöm, hogy itt lehettem. Nagyon élveztem. Hamarosan találkozunk. Mi is élveztük, köszönjük. Kedves zsűritagok, a döntő során először elérkezett a ti pillanatotok. Láttátok mindkét produkciót, most pedig eljött az idő, hogy eldöntsétek, melyik fiatal virtuóz tehetség kapja meg a szavazatotokat. Úgy érzem, ez most megint nehéz helyzet, mindig egyre nehezebb dönteni. Hogy tetszett nektek a két fantasztikus fellépőnk, Amelie és Dylan produkciója? Igazán kiváló zenészek, erős a színpadi jelenlétük. Ott van bennük a szenvedély, technikailag mindketten nagyon jók. De csak egyikük játszik csellón. Tudjuk, hogy te kire szavazol. Ami nagyon fontos szempont. Úgy érzem, végig sikerült fenntartani a figyelmet, és tényleg csak rá összpontosítottunk, semmi másra. Nagyon figyelt a zenekarra, és mindenkit bevont a zenébe. Ő egy egyéniség. Pontosan, igen, egyéniség. Emlékeztet valakire? Ez közös bennetek, mindketten erős egyéniségek vagytok. De ő valóban képes volt mindent bevonni, miközben ő maradt a sztár. Ez tényleg egy nagyon nehéz döntés. De Amelie 16 éves. Ő valamivel érettebb is, és képes arra, hogy a hárfajátékát magasabb szintre emelje. Úgy gondolom, hogy ez nagyon fontos hangszer, amit érdemes kiemelni a zenekarból, és ha tényleg komoly ambíciói vannak, és valóban szeretné ezt, akkor ez igazán különleges lehetőség lenne a számára, hogy megmutathassa magát. Ha elhisszük neki, hogy ő ezt komolyan veszi. Én a magam részéről úgy hozom meg az értékelésemet, hogy megpróbálom magát a darabot nézni, és azt, hogy milyen szinten hallottuk. Szóval... Számomra az is fontos, hogy milyen hatást gyakorol rám, és ránk. Ez is fontos. Igen. Látom, hogy a zsűri nagyon megosztott. Sok különböző véleményt hallottam. Két igazán erős előadóról van szó. Ami engem illet, véleményem szerint mindketten megérdemelnék. Igen, de csak egyet választhatunk.
Eljött az idő, meg kell hozni a döntést. Kérlek, vegyétek elő a tableteket, és szavazzatok egy előadóra. Vajon Amelie vagy Dylan lesz a ma esti műsor győztese? Pietro, az az érzésem, hogy ma este minden párbaj nagyon kemény lesz, és igazán megkönnyebbültem, hogy nem nekem kell döntenem. Azt elhiszem, és szerencsére nekem sem kell döntenem, mert őszintén szólva nem is tudnék. Az első párbaj véget ért, a zsűri meghozta döntését, de az eredményt csak a műsor végén tudjuk meg. Még egy kicsit izgulhatunk, de hogy enyhítsük a feszültséget, következzen egy nagyon különleges előadás. A következő percekben átadhatjuk magunkat csodálatos zenészeinknek, akik egy igazi örökzöld klasszikust hoznak el nekünk a színpadra. Kizárólag itt, a Virtuózok színpadán. Hauser és Maestro Plácido Domingo. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Quiero tenerte de cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Érkezzenek a szlovén versenyzők. Köszöntjük Lukaszt és Markot. Gyertek ide! Hello, hello! Sziasztok! Üdv! Sziasztok! Ma este ti itt egymás vetélytársai vagytok. De tudom, hogy a verseny heteiben sok emlékezetes pillanatot éltetek át együtt. Hogyan élitek meg ezt, hogy barátokként versenyeztek? Igyekszünk a legjobban teljesíteni, és barátok maradunk. Az jó. Szép gondolat. És te, Mark? Nem tudom, tudják-e, hogy mindketten ugyanabba a zeneiskolába járunk. Előtte nem ismertük egymást. Itt azonban jó barátok lettünk. Mindig összetartunk. Azt mondtad, szereted a reflektorfényt. Erőt tudsz ebből meríteni, vagy inkább csak fokozza a nyomást? Mindkettőt érzem. Fantasztikus érzés, hogy egy zenekar kísér. Ugyanakkor a zenekar egy kis nyomást is helyez rám, de szerintem meg tudok birkózni vele. Most pedig induljatok a színpadra, ahol a zenekar, a zsűri és Ida már alig várja, hogy fellépjetek. Sok sikert, hozzátok ki a legjobbat magatokból. Mark, te vagy az első, aki megmutathatja, mire képesek a feltörekvő fiatal szlovén zenészek. Hajrá! Tudjuk, hogy nagyon ügyes leszel. Sok sikert a fellépéshez. Köszönöm. Miközben Mark a színpadra lép, idézzük fel, hogyan teljesített az elődöntő során, és milyen úton jutott el a döntőig.
Mark! Gratulálok, Mark! Bravissimo! Nagyon örültem, amikor megtudtam, hogy bejutottam a döntőbe. Nagyon sokat jelent nekem ez a tapasztalat, hogy zenekarral léphetek fel a döntőben. Úgyhogy nagyon örülök. Milyen darabot választottál? Csajkovszky hegedű versenyének harmadik tételét fogom játszani. Nagyszerű. Igen, ez az egyik legnehezebb hegedű verseny. Egyben a kedvenc versenyművem is. Ez fontos, mert ha igazán önmagadat adod, úgy tudsz a legjobban játszani, akkor leszel igazán lenyűgöző. És akkor ismét kijár majd a dicséret, akár csak az elődöntőben. A döntőre Csajkovszky hegedű versenyének harmadik tételét választottam. Ez a kedvenc hegedű versenyem, tényleg élvezni fogom. Ugyanakkor nagy kihívást is jelent. Szeretnék néhány tanácsot adni neked. Először is élvezd a zenét. Hiszen szólistaként mindig az a legcsodálatosabb érzés, amikor zenekarra játszhatsz, úgyhogy élvezd ki minden pillanatát a színpadon. Légy te a főnök, de ugyanakkor játsz teljes összhangban a zenekarral. Próbálj velük együtt lélegezni. Nagyon szeretem a kihívásokat. Csajkovszky hegedű versenyének harmadik tételében a nagyon szép dallamok mellett rendkívül nehéz részek is vannak. Úgyhogy ezzel tényleg megmutathatom, mit tudok. A második tempónál egy kicsit kényelmesebben. Kényelmesebben. Csinálhatnánk ezt a különleges részt? Benne vagy? Sokszor léptem már fel zenekarral versenyeken, de ilyen híres zenekarral még soha. Úgyhogy ez egy igazán nagy élmény lesz számomra. Köszönöm. Köszönöm. A döntő nagyon motivál. Rengeteg pozitív energiát ad, és igazán hálás vagyok, hogy részese lehetek ennek az élménynek. Szia, Mark! Üdvözlünk a színpadon a Virtuózok nemzetközi kiadásának döntőjében. Őszintén szólva, már alig várom, hogy elvarázsolj minket a csodálatos játékoddal. De mielőtt ezt megtennéd, van-e a zsűrinek kérdése Markhoz? Nekem van. Milyen darabot hoztál nekünk mára? Csajkovszky hegedű versenyének utolsó tételét hoztam. Ez egy igazi mestermű, ez egy virtuóz mestermű. Allegro vivacissimo. Miért ezt a darabot választottad? Ez a kedvenc versenyművem. Wow. És mert én egy életvidám ember vagyok. És... Akkor illik hozzád? Ez a darab, igen. Nagyszerű választás. Már mindenki izgatottan várja, hogy hallhassa ezt a darabot. Olala! Ez a versenymű a klasszikus zene egyik legkedveltebb mesterműve. Köszöntsük a színpadon Markot! Nagyon elszántnak tűnik. Egyszerűen hihetetlen.
Bravo! Csodálatos volt. És természetesen nagy tapsot a zenekarnak is, fantasztikusak voltak. És... Bravo! Bravo! Köszönjük szépen, Mark! Úgy éreztem, mintha valósággal lángolt volna a hegedű a kezedben. Örülök, hogy még egyben van, mert nem gondoltam, hogy túléli ezt az előadást. Tényleg. Figyeltem Erikát, szerintem ő is látta a lángokat, amik a hegedűdből törtek elő. Mert ez a kedvenc mesterművem tényleg. Annyira könnyed és természetes volt, és annyira magabiztos vagy. Nagyon tetszett. A rajongód vagyok. Igen, én is. Köszönjük, Erika. Ha szabad egy kis kritikát is megfogalmaznom, számomra a kezdés talán egy kicsit túl óvatos volt. A G-húron megszólaló népies témánál szerintem még belefért volna több népies karakter. És a hangzás gazdagságán is lehetne még javítani. De ettől függetlenül nagyszerű volt. Nagyon tetszett. Köszönöm szépen. Köszönöm. Maestro? Az egyik legnagyobb zeneszerző művét hoztad el. A dalai, szimfóniái, balettjei és operái hihetetlenek. Milyen gyönyörű interpretáció volt. Tényleg rendkívüli. Köszönöm szépen. Köszönöm. Örülünk? Igen, persze. Nagyon kíváncsi vagyok Maestro José Carreras véleményére is. Mit láttál és mit hallottál? Szerintem nagyszerű produkció volt. Megmutatta nekünk a technikáját és a temperamentumát is. És ahogy Keller művész úr is említette, a dinamikát és a legátót. Tehát egy kerek produkció volt. Egy biztos tudású fiatal zenész vagy. Köszönöm szépen. Hatalmas tapsot kérek Marknak. Köszönöm szépen, minden pillanatát imádtam az előadásodnak. Most csatlakozz Pietrohoz és Gabihoz, hamarosan találkozunk. Köszönöm. Lucas, gondolom már alig várod, hogy a színpadra lépj és megmutasd, mit tudsz. A kedves vetétársad elég magasra tette a mércét. Sok sikert kívánunk a fellépésedhez. Mehetsz is a színpadra. Ida, a zenekar és a zsűri már vár rád. Sok szerencsét. Köszönöm. Sok sikert neked. Köszönöm szépen. Mutasd meg, mit tudsz. Mielőtt megnézzük Lucast a színpadon, idézzük fel, mennyi munkát fektetett abba, hogy eljusson a döntőig. A színpadon lenni a legjobb érzés. Imádom. Fantasztikusan érzem magam. Már nagyon várom a döntőt. Szia, Lucas! Köszöntünk téged! Köszönöm. Gratulálunk, hogy bejutottál a döntőbe. Köszönöm. Mesélj nekünk a darabról, amit a döntőre választottál. A döntőre Bizet egyik művét választottam. Brilliáns fantázia a Carmen témáira. Ez már régóta a kedvenc darabom. Azért választottam a Carment, mert már körülbelül 4 éve szeretném eljátszani. Ez egy nagyszerű darab, tele drámával és érzelmekkel. Számomra nagy kihívás, de gyönyörű mű. Igazi profi vagy. Minden részlet tökéletesen a helyén van.
Bátran vigyél drámaiságot az egyes részekbe, hogy meglegyenek a kontrasztok. Számomra ez a verseny nem is igazán verseny, mert én koncertezni szeretek, nem versengeni. Ezért igyekszem kihozni magamból a maximumot és jó koncertet adni. Lukács, kérhetek tőled valamit? Tartsd a ritmust, rendben? Rendben. Tartsd a ritmust, mert ez a habanera. Rendben. Mindent úgy csinálhatsz, ahogy szeretnél, de legyél dinamikus, rendben? A karmester, Ács János igazán remek volt. Lenyűgözött az a lendület és lelkesedés, amivel az operához viszonyult. Biztos vagyok benne, hogy fantasztikusan fog játszani a zenekar. Ez az első alkalom, hogy zenekarral lépek fel, ezért nagyon izgatott vagyok. Boldog vagyok. Fantasztikus érzés, hogy ennyi hangszer vesz körül. Bravo! A Carmen egy cigánylányról szól, aki vonzerejével elbűvöli és manipulálja a férfiakat. Szóval most megpróbálok Carmen bőrébe bújni, és elcsábítani, elvarázsolni a közönséget. Üdv újra ezen a csodálatos színpadon! Milyen érzés újra itt lenni? Nagyszerű, köszönöm. Úgy hallottam, hogy már megismerkedtél Jelenával. Ő az egyik új zsűritagunk, és kaptál tőle néhány tanácsot, igaz ez? Mit mondott neked? Hogy idézzek meg egy csábító énekesnőt. Lala, rendben. Mit mondtál neki? Az igazat mondtam neki. Carmen szerepének a lényege, hogy mindenkit elcsábít. Egyetértek. Így kell csinálnod. Készen állsz erre? Igen. Jól van, látom rajtad. Nagyszerű tanács. Köszönjük. Veronika, van kérdésed Lukászhoz? Amikor visszanéztük, miket mondtál, volt egy gondolat, ami különösen megragadott. Azt mondtad, hogy a hangok olyanok, mint egy időgép. Szóval az a kérdésem, hogy ma este hova szeretnél magaddal vinni minket? Melyik korszakba? Remélem sikerül majd mindenkit oda elrepítenem, ahová szeretné. Ez remek válasz. Ez tetszik, igen. Nagy rajongója vagyok a hangszerednek. Van otthon nekem is egy, nem mondd el senkinek. És csodálatos barátaim vannak, akik játszanak rajta. Már alig várjuk, hogy halljuk a produkciódat. Hölgyeim és uraim, a Fantasy Briand Carmen tele van szenvedéllyel, tűzes spanyol ritmusokkal és rendkívüli technikai kihívásokkal. Lukász, készen állsz, hogy mindezt megmutasd nekünk ezen a különleges színpadon? Készen állok. Akkor jó, a színpad a tiéd. Kezdheted. Köszönöm. Annyira izgulok érte.
Bravo! Bravo! Nagyon szépen köszönöm. Az első állótaps. Köszönöm szépen. Hűha! Azt a... Hűha! Álló taps a zsűrink részéről. Jól érzed magad? Igen. Azt azért el kell mondanom, hogy ez volt a ma este első álló tapsa. Szeretném, ha tudnád, hogy ez azt jelenti, hogy tényleg nagyon-nagyon jó voltál. És meg kell mondanom, hogy teljesen egy másik világba repítettél, úgyhogy bármit is mondott neked Jelena, nálam abszolút működött. Éreztem a habanera ritmusát. Mintha torrádorok között lettem volna. Olyan sok minden történt, tényleg, nagyon köszönjük. Köszönöm. Rendben, nyugodjunk meg. Veronika? Először is, én különösen kedvelem az operát, ahogy azt sejtheted. És külön élmény volt, ahogy figyeltem a tenorokat és a többi énekest. Alig bírták megállni, hogy ne énekeljenek veled. Látnod kellett volna, hogy Maestro Domingo bólogatott közben. Tudod, ő is énekes, karmester és zongorista egyszerre, úgyhogy nem tudta megállni. Mindenki az asztalon dobolt a kezével. Szerintem ez jó jel. És azt jelenti, hogy valóban mindannyiunkat megragadtál. És természetesen a Carmen fantázia önmagában is lenyűgöző, de tudod, amit művészileg kihoztál belőle, az már az elején meggyőző volt, a végére pedig egyenesen lenyűgöző lett. Nagyon élveztem. Köszönöm szépen. Ez mindenképp jót jelent, igazán jó hír. Ez egy nagyon nehéz darab volt. Alig lehet levegőt venni közben. Már hallgatni is lélegzetelállító volt. Már hallgatni is. Hogy csinálod ezt? Annyi hang van benne. Nem is tudom. Azt hiszem, hogy a Maestro... Én helyetted is próbáltam levegőt venni. Igen. Tényleg? Kedves tőled. Végzel légző gyakorlatokat is? Igen, szoktam. Akár csak az énekesek. Igen, ez elég fontos. Ha lesz még kérdésed Lukászhoz a titkaival kapcsolatban, foggasd ki később. Mikó, te hogy érezted magad? Te is táncoltál közben? Igen, persze. Vagy doboltál, énekeltél, vagy ilyesmi? Mit csináltál? Én csak élveztem a zenét. Köszönöm. Köszönjük, Lukász. Azonnal magával ragadott a dal, és ez ritkán fordul elő velem. Köszönöm. Maestro José Carreras, milyen volt számodra ez a Carmen? Ez volt a Carmen. Igen, ennyire jó volt? Ez már jelent valamit. Igen. De tényleg szerintem nagyon muzikális volt. Rendkívül muzikális. Csodálatos a technikája is. És nagyon karizmatikus. Elegáns a színpadon, és megvan benne a megfelelő temperamentum is. Igazán kiemelkedő produkció volt, és ennek nagyon örülünk. Köszönöm szépen. Köszönöm. Lenyűgöző voltál. Bravo! Most már mehetsz. Egyértelműen remekelt. Csupa dicséret, állótaps, semmi kritika, egyáltalán semmi kifogás. Annak ellenére, hogy annyira érdeklődőek voltak is. Igen. Ó, úgy hallom, de arra fakadtak. Mi történik itt? Micsoda kórus? Kedves zsűritagok, maradjunk komolyak, mert komoly pillanat következik. Van egy kis időtök, hogy megvitassátok a két lenyűgöző versenyző teljesítményét, és kiválasztátok azt az egyet, aki megnyeri a ma esti versenyt. Talán tudjátok, hogy Csajkovszky egy nagyszerű magyar hegedűművész számára írta ezt a versenyművet, Auer Lipótnak, aki visszautasította a darabot, mondván, hogy ezt nem lehet eljátszani. Igen. Mert ez tényleg pokolian nehéz. Igen. Szerinted megvoltak benne a színek? Mindaz a szín, aminek ebben az életkorban meg kell lenni a hegedűjátékban? Lehet, hogy nincs igazam, de én mindig csak azt értékelem, amit itt a zenében hallok, és soha nem az életkort veszem figyelembe. De szerintem rendkívül érzékeny és kifinomult hegedűs. Viszont hiányolom belőle ezt az agresszivitást. Hiányolom ezt a karaktert. Valószínűleg ez hiányzott nekem. Talán több lendület, több agresszivitás. Én egy picit máshogy látom. Hihetetlen kifinomultsággal játszott, és olyan különleges módon kommunikált a többi hangszerrel,
hangszerrel annyira szépen reagált rájuk, ami szerintem ritkaság. Sokan úgy jönnek ki, hogy van egy elképzelésük, hogy ezt fogom csinálni, aztán azt, és nem érdekel semmi más. Engem nagyon lenyűgözött az előadása. Egyetértek veled, Jelena. Én is így gondolom. Van, aki így gondolja, van, aki úgy. Pontosan ettől szép a zene. Nehéz döntés. Rendben, itt az idő, kérlek, hozzátok meg végső döntéseteket, és szavazzatok a tabletek segítségével. Nagyon magasra tette a lécet mindenki számára. Hogy érzed magad most? Hogyan értékeled az esélyeidet egy ilyen állótaps és fantasztikus fogadtatás után? Ezek után? Hát, nehéz lesz dönteni. Igen. Mindenki leadta a szavazatát, a végső döntést pedig a műsor végén áruljuk el. Most tartunk egy rövid szünetet, de még sok fiatal tehetség produkciója vár ránk. A Virtuózok 10. jubileumi évadának nagy döntője hamarosan folytatódik. Gabriela, nemrég nekem is volt alkalmam körülnézni Budapesten. Mit is mondhatnék? Csodálatos város. Neked milyen élményeid vannak Budapestről? Egyetértek, azt hiszem, hetedszer vagyok itt, és minden alkalommal lenyűgöz, hogy milyen gazdag kultúrája van, és milyen gyönyörű város. Ez a verseny valóban megmutatja, hogy a zene egy univerzális nyelv, amely mindannyiunkat összeköt. Most pedig egy újabb nem mindennapi párbaj következik, hiszen két olyan hangszert hallhatunk majd, amelyek nem igazán megszokottak a komoly zenében. De szerintem épp emiatt lesz különösen izgalmas. Ezek a hangszerek a gitár és a szaxofon. Gitáron és szaxofonon játszik két csodálatos művész, akik Montenegrót képviselik. Fogadjuk őket szeretettel az asztalunknál, Gabriela. Krisztina és Petár, gyertek ide hozzánk! Sziasztok, hello! Jó újra látni téged, hogy vagy? Krisztina 5 évvel ezelőtt már járt itt. Ő volt a legfiatalabb versenyző. Hogy vagy? Jól vagyok, és te? Csodálatos hölgyé érett. És itt van a kiskutya is, akivel már 5 éve találkoztunk. Ficsa. Ficsa, igen. De elvesztette a füleit. Mi történt? Nem igazán emlékszem. Talán jobb, ha nem is tudjuk. Petár, te mit gondolsz? Könnyebb így, hogy ezúttal nem egy klasszikus hangszer ellen kell versenyezned? Vagy szerinted ennek is megvannak a maga kihívásai? Szerintem minden hangszernek megvannak a maga előnyei és hátrányai, de én a saját hangszeremre szeretnék koncentrálni és a lehető legjobban teljesíteni. Rendben. És te mit gondolsz erről? Nem hiszem, hogy ez igazán számítana. Úgy értem, minden hangszer tökéletes a maga módján, szóval nem igazán számít. Petár, te lépsz először színpadra. A zsűri, Ida és a zenekar már vár rád. Sok sikert kívánunk a fellépésedhez. Hajrá! Sok szerencsét! Amíg Petár felkészül a fellépésére, nézzük meg, hogyan teljesített az elődöntőben és hogyan jutott be a döntőbe. Petár! Gratulálok! Az elődöntő hangulata remek volt. Volt egy kis izgalom is, de nagyon örülök, hogy a zsűri elégedett volt a produkciómmal. Nagyon érdekel, hogy milyen darabot választottál a döntőre. Az Asturiast. Ó, annál nincs is jobb, ugye? Igen. Az egyik legismertebb gitárdarab. Igen, gitáron nagyon ismert. Talán ez is a kedvenced? Igen. A darabnak köszönhetően szerettem meg a gitárt. Játszanál belőle egy kicsit? Igen. Az Asturias egy ikonikus gitárdarab, amely sokakhoz hasonlóan velem is megszerettette a gitározást. Azért is választottam, mert sok versenyen győztem vele, és emiatt szerettem meg igazán ezt a hangszert.
Oké, szuper, ez nagyszerű volt. Amit tanácsolnék neked, hogy próbáld meg még inkább flamenkossá tenni az előadásodat. Akár összevont szemöldökkel néz rá a zsűritagokra, és ott, ahol csak lehetőséged van rá. Baš odlučio? Hozz ki belőle igazi flamenco hangulatot a klasszikus gitáron. Rendben? Rendben. Azt hiszem, hogy nehezebb dolgom lesz, mert zenekar nélkül lépek fel. Tehát egyedül leszek a színpadon, de gyakran lépek fel egyedül. Úgyhogy azt hiszem, nem lesz gond. Gyere, játszunk el valamit közösen pihenésképpen. Može. Ali ono nešto sporo ovako. Jer znaš ovu skladbu? Znaš sigurno. A gitár egy olyan hangszer, amely remekül illik a zenekarhoz. De úgy érzem, Petár ezt a darabot tényleg különösen szereti, ez lehet a legkedvesebb számára. És szerintem ő is érezte a szívében, hogy most jött el az ideje, hogy egyedül álljon a színpadra. Csak annyit üzennék, hogy minden tőlem telhetőt megteszek, és azon leszek, hogy magamról és a hazámról is a lehető legjobb benyomást keltsem. Petár, üdv újra a virtuózók színpadán. Itt van a mi saját El Mariachink, jól mondom? Igen. Tapsot kérek, nagy tapsot neki. Maestro José Carreras, várod már Petár fellépését? Nagyon is. Hadd kérdezzelek meg, melyik darabot hoztad el nekünk ma estére? Az Asturiast fogom játszani. Az Asturiast? Igen. Azért választottad ezt a darabot, mert annyira szereted a spanyol zenét, vagy inkább a benne rejlő technikai kihívások vonzottak? Csak óvatosan, beugratos kérdés, vigyázz, mit mondasz. Egyrészt rajongok a spanyol zenéért, másrészt technikailag is kifejezetten komoly kihívás ez a mű. Nagyszerű választás, de készülj fel, mert kiemelkedő produkciót várunk tőled. Semmi nyomás. Semmi nyomás. Sok sikert! Köszönöm. Petár most Isaac Albéniz mély érzelmekkel teli, technikailag is komoly kihívást jelentő mesterművén az Asturiason keresztül mutatja be nekünk a spanyol zene szépségét és erejét. Fogadják szeretettel Petár Nikolicsot!
Bravissimo! Petár! Magam előtt láttam a misztikus ősi utcákat, az andalus sikátorokat, apró kis zugokat, és mindent, mintha a gitárral festettél volna a spanyol lélek összes táját. Fantasztikus volt, megfelelő lendülettel és a darabhoz illő szenvedéllyel. Nem esett túlzásokba, és ez nem könnyű. Engem meggyőzött. Nagyon büszkék vagyunk rá. Bravo! Köszönöm. Mikó, mit éreztél Petár előadása közben? Inkább feltöltöttél energiával, vagy melankólikus hangulatba kerültél? Nem, engem teljesen feltöltött energiával, és nagyon köszönöm az előadást. Onnan lehet tudni, hogy valami igazán működik, hogy azonnal elkezdenek jönni az ötletek, amikor az előadó úgy játszik, hogy megmozgatja a hallgató fantáziáját, és hirtelen elkezdenek új ötletek születni benne. És pontosan ez történt. És milyen ötlet jutott eszedbe? Kíváncsi vagyok, mert mindig fantasztikus dolgokat találsz ki. Az ötleteiden együtt is dolgozhatnátok. Egy új filmötletről van szó, és ha ebből valóban lesz valami, akkor szeretném, ha te játszanál valamelyik betétdalban. Micsoda ajánlat! Ez egészen különleges, lenyűgöző, akkor ennek meg kell valósulnia. Megegyeztünk? Mindenképp. Csodálatos. Dimás, láttam, hogy téged is teljesen magával ragadott. Benned is történt valami legbelül? Igen, na. Először is, Petár, minden hangban, amit játszol, ott van egy darabka a szenvedélyedből. Azt kívánom, hogy mindig bátran mutasd meg a világnak azt a sajátos zenei világot, ami benned rejlik. Gratulálok neked, elképesztő volt. Csak egy apróság. Legközelebb próbálj meg egy kicsit kifejezőbb lenni. Még dolgoznod kell azon, hogy művészileg is fejlődj. Mert az érzelem már ott van benne, csak még jobban ki kell mutatnia, ugye? Így van. Bátran, színészkedj egy kicsit. Könnyen beszélsz. Szerintem beszélsz, mert neked nem kell ennyi hangot játszanod. Nem félénk, nem értek veled egyet. Szerintem ő egy nagyon komoly fiú. De nem félénk, bizony. Nézd csak, megosztottad a zsűrit, nagyon lelkesen vitáznak. Nézd! Andrással értek egyet. Nem. A legfontosabb dolgot teljesítette. Ha lenyűgözte a spanyol zsűritagot, akkor nem mondhatunk semmit. Na igen, így van. Ki vagyok én, hogy ítélkezzek? Teljesen igazad van, rendben, akkor legyen ez a végszó. Bravo, Petár! Köszönjük ezeket a fantasztikus, tüzes pillanatokat. Most pedig csatlakozzunk Pietrohoz és Gabihoz, és lássuk, mi újság a backstage-ben. Krisztina, te kivel értesz egyet? Szerinted mutathatott volna egy kicsit több érzelmet az arcán? Egy kicsit több színészi játék kellett volna? Nem is tudom, számomra tökéletes volt. Rendben, Krisztina, most már nincs visszaút. Rajtad a sor, hogy elkápráztas minket. Már mindenki rád vár. Sok sikert kívánunk. Neked is menni fog, meglátod. Köszönöm szépen. Sok sikert, már nagyon várjuk. Köszönöm És szépen. érezd jól magad. Köszönöm. Mielőtt meghallgatnánk Krisztina szaxofonjátékát a színpadon, nézzük meg, hogyan jutott el az elődöntőtől a döntő. Krisztina! Izgatott vagyok. Nagy sok volt számomra, mert nem számítottam arra, hogy tovább jutok. Úgyhogy nagyon boldog vagyok, és köszönöm a zsűrinek, hogy engem választottak. Tényleg nagyon hálás vagyok. Szia, Krisztina! Gratulálok! Jó napot, köszönöm szépen. Nagyon örülök. Remek voltál az elődöntőben. Köszönöm szépen. Kiemelkedő volt. Nagyon élveztem. A szíved nekünk énekelt. Nagyon sokat jelentett számomra a zsűri összes visszajelzése, és még most is sok erőt adnak nekem ezek a szavak. Igazán boldog vagyok, hogy megmutathattam a tehetségemet. Csodás érzés volt, hogy ilyen pozitív véleményeket kaptam olyan emberektől, akik a szakma igazi mesterei. Nagyon boldog voltam. Milyen érzés volt az elődöntőben játszani? Teljesen elégedett voltál a játékoddal? Nem teljesen, lehetett volna jobb is. Jó, hát mindig lehet jobb. Mondjuk nem volt rossz. A zsűri
tagok minden egyes szava rengeteget jelentett számomra. Nagyon örülök, hogy ilyen pozitív visszajelzéseket kaptam tőlük, és már izgatottan várom, hogy további tanácsokat kaphassak a döntőben. Ficsa is ott lesz a döntőben? Igen, persze. Hogy szerencsét hozzon? Igen. Nagyon örülök. Elmondanád, hogy mit fogsz játszani a döntőben? Ó, ismert? Én is imádom azt a művet. Nagyon érdekel a te verziód. Menjünk. Menjünk. Amikor a legutóbb itt voltam 5 éve, nem voltam ilyen tudatos, még nagyon kicsi voltam. Azóta tudatosabb vagyok, komolyabban veszem, úgyhogy most egy kicsit nehezebb is így. Nagyszerű. Szuper. Nagyon tetszik, nagyon vidám voltál. Kicsit még táncra is perdültem. Szóval ez vezérelje. Táncolj, hogy mindenki mosolyogjon. Tedd szebbé mindenki napját. Csak vidáman és könnyedén. Érted? Ilyen egyszerű. Rendben? Rendben. Ezt a darabot azért választottam, mert azzal több oldalamat meg tudom mutatni. Zeneileg és technikailag is minden értelemben. Ugyanakkor nem csak azért esett erre a műre a választásom, hanem azért is, mert szeretem ezt a darabot. Szeretném jól érezni magam a színpadon is, és természetesen azt akarom, hogy a zsűritagok is élvezzék. Üdv újra a színpadon, Krisztina, gyere ide! Mikó, van kérdésed Krisztinához? Igen, Krisztina, láttam az előadásodat 5 évvel ezelőtt, és gyönyörű volt. Miben érzed másnak ezt a pillanatot az 5 évvel ezelőttihez képest? Sok újdonságot vittem a játékomba, és szerintem ezúttal egészen más oldalamat mutatom majd meg. Van egy nehezebb kérdésem is. Halljuk, oszd meg velünk. Mit gondolsz, hol leszel 5 év múlva? Ez nehéz kérdés. Igen, tudom. Tényleg nehéz. Talán visszatér majd a virtuózokba. Zsűritagként? Zsűritagként? Remélem is. Szoktál még izgulni a virtuózok miatt? Nem izgulok, inkább nagyon izgatott vagyok. Amikor legutóbb itt voltam, szó szerint életem legjobb élménye volt. Nagyon boldog vagyok, hogy újra itt lehetek. Mi is örülünk, hogy itt vagy velünk. Készen állsz? Akkor Krisztina Vasic, aki egyedi szaxofonjátékával már sokak szívét meghódította, ma este ismét elhozza nekünk a zene varázsát. Krisztina, ez a pillanat a tiéd, és persze Ficsáé is. Bravo! Petár, úgy tűnik a közönség szívét már meghódította, de a párbajt még nem nyerte meg. Szerinted le tud győzni téged? Nem tudom, meglátjuk.
Bravo! Bravo! Brava! Krisztina, csodálatos voltál, mint mindig. Elégedett vagy a produkcióval? Igen, az vagyok. Én is, és biztos vagyok benne, hogy Mikó is elégedett, jól mondom? Teljes mértékben. Mi tetszett a legjobban? Egyszerűen fantasztikus volt. Kedvem támadt táncolni, amikor a második részt játszottad. De aztán eszembe jutott, hogy talán túl komoly ez a műsor ahhoz, hogy itt elkezdjek táncolni. Mikó, ezt meg kell ismételnünk, majd legközelebb. De a tánc mindenképpen illik a zenéhez, ugye? Igen. Krisztinát biztosan nem zavarná. Erika, neked is kedved támadt táncolni, talán éppen Mikóval? Inkább meghatódtam, mert amikor először találkoztunk pár éve, egy nagyon aranyos kislány voltál. Ügyes, hatalmas tehetséggel és óriási szívvel. Most viszont egy igazi művész vagy, olyan lágy és érzékeny volt. Igazán meghatott. Ennyit tudok mondani. Nagyszerű. Veronika, neked mi tetszett a legjobban ebben a darabban és a produkcióban? Nekem nagyon tetszett a második rész. Egy másik országot varázsoltál ide. Brazíliát hoztad el nekünk. Ezért támadt mindenkinek kedve táncolni. És szerintem kiváló voltál. Nagyon természetesen mozogtál. Anyai szemmel is néztelek, mert van egy lányom, aki pontosan annyi idős, mint te. Alig várom, hogy lássa a produkciódat, és inspirációt merítsen belőle. Köszönöm. Gratulálok. Köszönöm szépen. Szerintem Krisztina hatására sokan kezdenek majd szaxofonozni. Nagyon remélem, mert ahogy bánsz ezzel a hangszerrel, és ahogy varázsolsz vele, az igazán gyönyörű. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm. Remélem, hogy ez az előadás pontosan olyan volt, amilyennek megálmodtad. Igen. Brává! Köszönöm. Most visszamehetsz a váróba, de hamarosan újra találkozunk a színpadon. Megbeszéltük? Rendben. Köszönöm. Bravo! Bravo! So, Petár, ha 3 szóval kellene jellemezned az előadását, melyik 3 szó lenne az? Érzelem, technika és tengerpart. Tengerpart? Tengerpart. Rendben. A harmadik duó után már csak a zsűri döntése van hátra. Kérem, beszéljétek meg a produkciókat. Veronika, úgy látom, már kavarognak a gondolatok a fejedben. Így van. Petár gitárjátéka nagyon bensőséges volt, igazán tetszett, de azt hiszem, Krisztina mégis több energiát hozott közénk. Ebben az értelemben talán azt mondanám, hogy ő sokkal jobban bevont engem. Igen, de nagyon nehéz összehasonlítani ezt a kettőt. Igen. Mert mindkettőjüknek megvan a saját hangulata és világa. Mindketten bensőségesek voltak, csak másképp. Úgy gondolom, Krisztina sokkal érzelmesebb volt, sokkal inkább jelen volt a színpadon. A két versenyző közül szerintem egyértelműen ő viszi a prímet. Mindketten rendkívüli művészek, akik különböző hangszereken eltérő stílusú zenét játszanak. De ez mindig benne van ebben a versenyben. Mindannyiunknak nagyon nehéz a helyzete, hiszen olyan művészeket látunk, akik függetlenül attól, hogy most nyernek-e vagy sem, biztosan komoly karriert fognak befutni majd a jövőben. Mindenki, akit itt ma este ezen a színpadon láthattunk, csodálatos zenész lesz. Úgy gondolom, ezt nagyon-nagyon fontos hangsúlyozni. Mindannyian nyertesek. Így van. Kérlek, szedjétek össze a gondolataitokat, és hozzátok meg a végső döntést. Kérlek, szavazzatok a tableteken, és ne feledjétek, ha egyszer leadtátok a voksotokat, nincs lehetőség változtatni rajta. Mit csináljunk, Domingo? Kedves zsűritagok, nagyon köszönjük, hogy meghoztátok a végső döntést. Tudom, hogy nehéz volt, de biztos vagyok benne, hogy a szívetekre hallgattatok, és a műsor végén megtudjuk, hogyan döntöttetek. A virtuózok következő részében még 2 ország két versenyzője méri össze tehetségét. Bravo! Egy igazi fenomén. Nagyon büszke vagyok rá. Köszönjük, hogy részesei lehettünk ennek a produkciónak. Már most igazi virtuóz vagy. A
A versenyzők mellett a 4 világhírű zsűri Dimash Hauser, José Carreras és Placido Domingo is színpadra lépnek. Ezután pedig végre kiderül, hogy az 5 országból ki az 5 legtehetségesebb virtuóz. A zsűri döntése alapján a nyertes pedig... A műsor fő támogatója az MVM. A műsor támogatója a MET csoport. A műsor támogatója a Kulturális és Innovációs Minisztérium. A műsor és a tehetségek kiemelt támogatói. A műsor támogatói